Most pedig egy olyan vers következik, amit nem dolgozott el a bárjára. János ítélt. Irodalmi ötlet. Így van, így van, ha még nem mondtuk volna, a harmadik adását hallják, látják, stb. Tehát, tízesen süt le a nyár napsugárok, az ég tetejéről imád folytára. Fölösleges dolog sütni, ami nagyon. A juláttak úgy is nagy melege vagyok. Szerelem tüzeljék fiatal szívében. Úgy legelteti a nyájt a falu végén. A falu végén nyája mit szertelegelét. Üladik subájában a fűben heverét. A tengervilág nyílik tarkán körülötte. De ő a világra szemét nem vetette. Egy kőhagykártyina folyt tőle a patak. Bámulott szemei oda tapadtanak. De nem ám a patak csillamoló habjára? Hanem a patakban egy szőke kis jányra. A szőke kis jányra karcsú termetére. Szép hosszú hajára, gyönyörű keblére. Kislány szoknyája térdig fel van hajtva. Mivel ugye a ruhákat mos a friss patakból? Kilátszik a vízből a két szép térdecskéje? Kukoricajancsi gyönyörűségére? Mert a pázsit fölött heverésző juhát? Kukoricajancsi, ki is lehet a más? Ki pedig a vízben a ruhát tisztázza? Iluska az, Jancsi szívének gyöngyháza? Szívemnek gyöngyháza, nem nekem Iluskája? Kukoricajancsi így szólt hozzája. Pillancs ide, hiszen ezen a világon csak te vagy én nekem minden mulatságom. Vesd rám sugarat, kökény szemeidnek. Gyere ki a vízből, hadd feleljelek meg. Gyere ki a partra, csak egy pillanatra. Rácsokolom lelkem piros ajakadra. Tudod, Jancsi szívem, örömes kimennék. A mosással, hogy igen, nem sietnék. Sietnék, mert másképp velem rosszul bánnak. Most a gyermeke vagyok én anyámnak. Igen. Ezeket mondott a szőke szép Iluska, és a ruhákat egy nagy seréjen mosta. De a juhán folytár fölkel a subájáról, közelem megy hozzá, csalgatva így szól. Gyere ki galambom, gyere ki gerlicén, a csókot ölelést, figyeld elvégzem én. Aztán a mostohád sincs itt a közelben, ne hagyd, hogy a szeretőd halára epedjen. Kicsolta a lányt édes beszédével. Átfogta a derekát vízkét kezével. Megcsókolt a száját. Egyszeresebb százszor. Ki mi dereket tud? Azt tudja hányszor. Az időakhozben hallott sietve. A patakozjain pioslott az este. Dúlt, fúlt, Iluskára gondolt mostohája. Hol maradja? Hol lehet túl sokára? A lopszén mostó egészen gondolkodott. Követték ezek a szók a gondolatot. És nem mondhatni, hogy jó kedve rejtette ki. Megnézem, mit csinál a henyét. Jaj neki! Jaj neked, Iluska! Szegény ám a kis jár. Hátad mögött van már a dühös boszorkány. Nagy szája megnyílik. Tüdeje kitágul. Így módon riaszt föl. Szerelem álmából. Besterem teremtés! Gyalázatos pára! Ilyet megtenni! Világnak csupjára! Lopod a napot, és Isten kelenkedel! Nézd meg az ember! Tüstét vigyen el! Ha nem most már elég, hallja neked anyu! Fogja a száját, vagy majd betapasztjuk! Úgy megyek el Ilust egy szóval bántani, hogy kihullanak, még meglőbb a fugai! Reszkedő kedvese védelmezésére! Ekkép fakas ki a nyáj bátor őrzője. Azután haragos szemmel fenyegetve. Az elmondókodtokhoz e szavakat tette. Ha nem akarja, hogy felgyújtsam a házát. Meg ne illesse kend ezt a szegény árvát. Úgy is töri magát, dolgozik eleget. És még ki nem kap száraz kenyérnél egyebet. Most erre Iluskám, megvan még a nyelved? Hogy elpanaszolt, ha rosszul bánik vele? Skenne akadt jobb fenn azon, mit más csinál? Skenne sem volt jobb a deák névásználán.
Kukorica Jancsi fölkapta subáját. Sebeslésekkel ment keresni a nyáját. Hova nagy szerpenéssel most vette csak észre. Annyi mit amúgy csak egy-kettő belőle. A nap akkor már a földet érintette. Mikor Jancsi a nyáját férj összeszedte. Egy-kettő félétből. Nem tudta, hol lehet annak a másik fele? Tormaja a farkas? Ami emese? Vajon tormaja a farkas? Akár hova lett az, csak hogy már oda van? Búsulás, keresés, minden haszontalan. Most hát miért fogjon? Neki számva magát. Azafelé hajtja, a megvan a farka. Nyertek bennek. Majd lesz neked, Jancsi? Noiszen lesz neked? Lehallóan kullogva gondolt ezeket. Gazdilannak úgy is ott a csillagzatja. Hát még ne legyen meg Isten a feladja. Ezt gondolta többet, nem is gondolhatod? Mert ekkora nyájjal elérte a kaput. A kapu előtt állt az indulatos gazda. Szokás szerint a nyájat olvasni akarta. A, B, C. Sose olvassa bizonyos kendben, gazdulam. Mit a ganás benne? Igen nagy híja van. Szárom, bánom, de nem tehetek róla. Kukorica Jancsi, ezt hallgat szólta. Gazdája meg ezt szeretetet adta. És megkapta a bajszert, és egyet ölt rajta. Nem mondod, Jancsi, a szépváltan értem. Amíg jó dolgok van, földegeljed, mérgem. Kisül, hogy korán sem trépasága beszélt. Jancsi gazdájának majdnem elvette az eszét. Jancsi gazdája bő, mint aki megböszbül. Vasvilág! Hadd szúrjon keresztül! Jaj, a zsivány! Tudod akasztani való? Hogy ássa ki mindkét szemét a holló! Ezért tartottalak! Ezért edettelek! Csak soha se került ki a hóhír közele! Elpusztulj előlem! Többé nem ássalak! Jancsi gazdájából! Így dőltek be szavak! Fölkapott hirtelen egy petrencés tudat! A petrencés uddal! Jancsi után szaladt! Nézzük! Kukorica Jancsi! Elfutott előle! Nem is se! De korán sem az érvényt talált félne! Markos gyerek volt ő! Húszlegény kitett! Noha nem értette még meg 20-szor a teret! Csak azért futott, mert világosan látta, hogy miért elharapszik volna egy jó gazdája. Ha ütlegbe kerül a dolog, azt verje. Ki félig apja volt, jött föl, nem lehetne. Futott még a túszból, gazdája kifogyott. Azután ballagott, megállt, meg ballagott. Jobbra is, balra is, és mindenvel, mit akar. Nem tudta, de a dalnak is sajnos vége van. Ennyi volt.